Réges-régen, az ősi birodalom utolsó napjaiban a technológia túlnőtt rajtunk. Az emberiség hanyatlásnak indult. Ahogy a tűz pusztítja el a tarlót. Az ősök tudását elrejtették mostanáig. Meg kell találnod ismét, mielőtt ellened fordítják. Kutass! Tárgyalj! Háborúzz! De vigyázz! Ne veszítsd el a fejed! 3 különböző történetet játszhatsz véletlenszerű elemekkel. Vívj vadcsatákat földön és űrben. Első szakasz támadás! Rakéták jövőre! Kijöttek a vezérhajózóra! Kutass és tervezz új járműveket és találmányokat. Tűz alá vesznek, uram! Neutralágyok élesítve! Bérelj kémeket, vagy légy diplomatikus. Itt basztardok idegen földön! Eljött az idő a hódításra. Imperium Galactica 2 hamarosan megjelenik.